Sziasztok, Szüzek! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy az év utolsó 3 hónapjában, október, november, december, milyen energiákat várhat az élet bármely területén. Mert megnézzük a kártyák jelentését mind a szerelem és a kapcsolatok, valamint a pénz és a karrier vonatkozásában. Mint mindig, ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk hozzá, az orákulum kártyából itt neked a 3-as jött ki, a két világ között. Ez a lap igazán arról szól, hogy az egyik lábaddal még a múltba vagy a másikkal a jövőbe, de igazán mindkét helyen vagy, de egyik helyen se, igazán egy átmeneti időszakba vagy. Tehát mit jelent ez? Például, ha a kapcsolatok területén egy válláson mész keresztül, jelzi azt, hogy már eldöntöttétek, hogy ez a kapcsolat véget ért, de még a vállás az még folyamatban van, tehát nem sikerült még teljesen lezárni. Lehet, hogy eldöntötted azt például a munkaterületén, hogy a saját vállalkozásodba kezdesz, de még ez nem indult be. Vagy éppen azon eldöntötted azt, hogy állást fogsz keresni, tehát és a keresés folyamatában vagy, de még nem sikerült egy új állást találni, tehát úgymond kettős világ között vagy. Ez a lap igazán arra próbál ösztökélni téged, hogy próbáld elfogadni ezt a semmi között levést, mert igazán ez az időszak, amikor megteremted azt a jövőt, amikor a fekete-fehér múltból sikerül belépni a színes jövőbe. De nézzük, miről szól a taró. A kirakásod középpontjában az igazság szolgáltatásál, ami hát igazán jelzi azt, hogy valamit próbálsz egyensúlyozni, az érzéseket, hangulatot, pénzügyi helyzetet, igazán a jövőt, a múltat, bármit. De alapjába véve jelenthet egy nagy-nagy döntést, jelenthet jogi dokumentumokat, szerződést, vagy akár egy jogi procedúrát, például, hogyha vállás van, akkor ugye erről már beszéltünk, hogy itt lehet egy jogi procedúra, jelentett ugye bármilyen jogi procedúrát, ami a vállalkozásoddal, állással, bármivel kapcsolatos. Igazán itt az okozati összefüggés az megjelenik, az, hogy ugye amit tettünk a múltban, annak megfizetjük vagy az árát, vagy megkapjuk a jutalmát, attól függ, hogy hogyan cselekedtünk, de alapjába véve egy igazságos döntésre várhatsz, számíthatsz, amikor az igazságszolgáltatás megjelenik. Aztán a következő lapja a kirakásodnak az a végítélet, ami ugyancsak folytatja ezt a jogi témát, mert ugye itt jelezheti azt, hogy egy ítélet születik, és itt ez ugye jelzi azt, hogy a múltból valamilyen formában visszatér az életünkbe, tehát megfizetjük az árát, vagy pedig ugye a jutalmat megkapjuk. De ez alapjába véve a feltámadás, az újjászületésnek a kártyája, amikor sikerül felismerni azt, hogy hogyan akarjuk folytatni az életünket, mi igazi elhivatottságunk, milyen szakmát, milyen típusú kapcsolatot szeretnénk. Jelezheti azt is, hogy ebben az időszakban értékelés folyik, tehát valamilyen értékelésen fogsz átmenni. A következő lapja a kirakásodnak az a kardok 8-as. A kardok 8-as az tehát alapjában véve jelzi azt, hogy nagyon sokat gondolkodsz valamin, és a gondolataid miatt nem látod tisztán a helyzetet. Hát itt két olyan lap is jelzi azt, hogy valamit nem láttok tisztán, vagy nem akartok tisztán látni. Tehát itt van valami, amit nem akartok látni. Aztán hát ugye ez a lapnak az alapvető jelentése az, hogy a gondolataink börtönébe vagyunk. De hát itt a börtön akár szó szerint megjelenhet valakinél. Tehát ez attól függ, hogy milyen ítélet születik, mit tett valaki. Tehát itt valakinél ilyen formában is megjelenhet. Aztán a következő lapja a kirakásodnak az a kardok apródja. A kardok apródja az általában hírt hoz, ami lehet, hogy késik, tehát itt lehet, hogy van valami ítélet, amire várni kell, ami késni fog,
De alapvetően, amikor megjön, akkor pozitív hírt fog hozni magával. Aztán lehet, ugye ez a várakozás az, ami miatt a gondolataitok az úgymond teljesen, tehát túl analizáljátok a helyzetet, mert túl gondoljátok a várakozás miatt. Aztán hát ugye a kardok apródja az jelzi azt, hogy légy résen, légy figyelmes arra, amik történnek körülötted. Tehát ne próbálj valamit nem meglátni, ami egyértelmű. Aztán a kardok apródjánál oda kell figyelni a pletykára, a kémkedésre, különösen, hogy itt valami jogi procedúra lehet néhányatoknál, abban az esetben figyeljetek a pletykára és a kémkedésre. Lehet, hogy néhányatoknál a pletykákodás az, ami igazán ezt a gondolati blokkot fogja okozni. Aztán a következő lap az az érmék 9-es, hát az érmék 9-es az a függetlenség és a pénzügyi stabilitásnak a lapja, de jelenthet ingatlant is, tehát itt lehet ingatlan adásvétel, ingatlan körüli hercehurca, jogi hercehurca, ingatlanra vonatkozó peres eljárás, de akár ugye itt lehet valamilyen pénzügyi dologgal kapcsolatos peres eljárás, ha az az, ami rezonál. De az érmék 9-es az a függetlenség és a pénzügyi stabilitásról szól, a luxusról, amikor mindent megengedhetsz magadnak. Tehát ilyen szempontból jelzi azt, hogy a kemény munkád meghozza az eredményt, amiért dolgoztál. Tehát itt jelzi azt, hogy bármilyen kemény munkád meghozza az eredményt. Nagyon jó lap, hogyha a saját vállalkozásodat viszed, jelzi azt, hogy független vagy, és jelzi azt, hogy megvan mindaz a pénzügyi háttér, amire szükséged van ahhoz, hogy jól élj. De alapjába véve a munkák gyümölcsét jelzi, tehát itt jelezhet előléptetést, jelezhet kinevezést, de akár nyugdíjba vonulást is jelezhet ilyen szempontból. Kapcsolatok területén, ha pedig attól függ, hogy milyen jelenlegi helyzeted, ha független vagy, jelzi azt, hogy élvezed a függetlenségedet, és elég válogatós vagy, ha pedig meglévő kapcsolatban vagy, akkor jelzi azt, hogy ez egy érett kapcsolat, amely átesett a kezdetleges problémákon, nehézségeken, és igazán most már élvezitek a kapcsolat által adott örömöket, és a társad megadja neked mindazt a függetlenséget, szabadságot, amire szükséged van ahhoz, hogy megvalósítsd az álmaidat. A következő lapja a kirakásodnak az a kelyhek lovagja, tehát ez egy udvari kártya, így lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Alapjába véve ez egy romantikus, szívből jövő ajánlatot hoz magával. Ez lehet egy randira való felkérés, házassági ajánlat, eljegyzés, de akár állásajánlat is lehet, vagy akár valamilyen peres eljárás folyamán valaki ajánlatot tesz, ami igazán szívből jön. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül. Remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről. Kíváncsi vagyok, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint írd be pozitív megerősítéseket. Például az, hogy bőséget, gazdagságot vonzok az életembe, sikerül az életemnek a múltbeli szakaszát lezárni, vagy elengedem a negatív gondolatokat. A következő lap az a botok 10-es, mint minden 10-es, ez is valamilyen ciklusnak a végét jelzi, ez egy nehéz ciklus lezárásáról szól. Jelzi azt, hogy sok terhet cipelsz a válladon, de nem sokára sikerül ettől megszabadulni. Alapjába véve jelenteti azt, hogy nagyon sokat dolgoztok, teljesen le vagytok terhelve valami miatt, és el kell gondolkozni azon, hogy hogyan tudsz megszabadulni ezektől a terhektől. Ez lehet egy kapcsolat, lehet a peres eljárás, lehet az, hogy csak sokat dolgozol, múltbeli sérelmek, amiktől nem sikerült eddig megszabadulni. De alapvetően hamarosan ez a ciklus is lezárul.
erről szól a botok 10-es. Aztán a következő lap, ami a kardok 5-ös, hát itt jelzi azt, hogy itt egy nagy-nagy kemény csata fog még folyni, ahol igazán mindenki megpróbálja érvényesíteni a saját akaratait, nincs megfelelő együttműködés, kommunikáció, hanem mindenki arra fókuszál, hogy igenis, én akarok nyerni. Amire ez a kártya felhívja a figyelmedet, az, hogy érdemes-e minden áron nyerni, mert lehet, hogy magas árat fogsz fizetni érte. Ez lehet az egészségbeli, rámegy az ember egészsége, sok pénz rámegy valamire, vagy valami, ami ugye nagyon magas árat fizet az ember ezért a győzelemért. Tehát ez a kártya arra próbál ösztökélni, hogy igenis legyen jobb kommunikáció és jobb együttműködés. A következő lap az a kardokásza, ami valamilyen új kezdetet hoz az életünkbe, ami mentálisan nagyon stimuláló. Tehát ez a győzelem, a megvilágosodás, az igazságnak a kártyája, tehát várható az, hogy az igazság itt kiderül, valamint jelezhet valamilyen áttörést, egy áttörő beszélgetést, amikor sikerül megállapodni, sikerül győzelmet elérni, úgymond. De lehet akár egy új kapcsolat, egy új állásnak a jelzőpontja, vagy akár egy megegyezés, egy szerződést is jelenthet. Aztán a pakli alján pedig az a kiegyenlítődés kártyája jött ki, ami igazán jelzi azt, hogy védve vagy, tehát mind a végítélet, mind a kiegyenlítődés jelzi azt, valamint ez a lap arra próbálja felszólítani, hogy légy türelmes, ne próbáld rohantatni az eseményeket, hanem tégy egyik lépést meg a másik után, és azáltal sikerül valamit elérni, tehát mindenképpen türelemre légy, valamint arra, hogy ne csináljunk semmilyen őrültségeket, hanem igenis az arany középutat járjuk. Aztán ebből a pakliból pedig a gyors visszatérés jött, ami igazán jelzi azt, hogy a befektetéseid, a munkád hamarosan eredményt fog felmutatni. Néhányatoknál jelenthet ideiglenes munkát, gyorsan mozgó helyzeteket, akár jelezhet egy hitelt is, vagy kamatokat, vagy akár komissiót. De alapvetően itt a nyúl az a többszöröződésnek a kártyája, amikor sikerül a pénzünket, a vagyonunkat megsokszorozni, és amit energiát befektettünk itt valamibe, az meghozza az eredményt, amit igazán az érmék 9-esnél is láttuk. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.